Ezek azok voltak azok a helyek, amiket föl tudtunk deríteni, és hát külön színnel van jelölve az a hely, vagy azok a helyek, ahol pedagógusként működött, és a többi így a zömmel ugye a táncos állomásait mutattuk meg. Ez a térkép azt mutatja, a világ mely pontjain lépett fel Róna Viktor, aki szó szerint betáncolta magát a balett történelembe. A 60-as, 70-es években ő volt az egyik legtöbbet utazó magyar táncművész. Pályafutása szinte végig dokumentálva volt, a fotók mellett nagyon sok személyes tárgyat is ő maga őrzött meg. Ebből a hatalmas hagyatékból válogat a Bajor Gizi Színészmúzeum Herceg a vasfüggöny mögül című kiállítása, amely a járványvédelmi korlátozások feloldása után lesz újra látogatható. Nagyon kézenfekvő volt, hogy egy ilyen megszállott gyűjtőnek, aki ennyire sokrétűen dokumentálta a saját életét, a hagyatékából rendezzünk egy ilyet. Hiszen ennek a kiállításnak a lényege pontosan az, hogy elképesztő mennyiségű képanyag, elképesztő mennyiségű dokumentum szinte zúdul a nézőre. Nagyon sok ember van, nagy művészek is közöttük, akiket jóformán nem is érdekel a saját jelenük, vagy mondjuk. Rónánál is ugye szülők mániás dokumentálási készítése volt az alapja annak, amit aztán maga Róna is folytatott a szülők halála után. Tehát volt miből főzni, fogalmazzunk így. Tehát Róna ilyen szempontból egy nagyon izgalmas lánc egyik szeme. Családi fényképek és az első kis cipő. Utazások emlékei és a rajongók által írt levelek. Ezek is arról árulkodnak, hogy Róna Viktor élete kész regény volt. Szülei színészek voltak, gyermeküket is a színészi pálya felé próbálták terelni, de korán kiderült, az ő útja a tánc lesz. A balettintézetben lett hosszú ideig szinte állandó partnere Orosz Adél, akivel bejárta a világot. Egy fotó Pablo Picassoval és egy másik kép, ahol éppen Erzsébet anyakirálynő fogadta. Róna a 60-as, 70-es években nyugaton és keleten is rengeteg nagy sikerű előadásnak volt főszereplője, egészen a 80-as évek elejéig, amikor visszavonult. Abban az időben volt sztár, és abban az időben emelkedett fel az ő csillaga, amikor egyrészt nagy férfi táncosból már hiány nem volt, ellentétben mondjuk a 20. század első negyedével, de még ritkaság számba mentek az igazán nagyszabású karakterek. Voltak természetesen. Nagyon fontos volt az a történelmi politikai helyzet, amelyben ő létezett. Tehát ő tényleg egy herceg volt a vasfüggöny mögül. A vasfüggöny mögüliség ebben a korban még nagyon sokat jelentett, és nem csupán exotikumot, hanem egy másfajta iskolát, egy kalandosságot. A kiállítás egyelőre az Országos Színház Történeti Intézet honlapján keresztül virtuális tárlatvezetése járható be.